A terroristák bebiztosították magukat, a barbárok, Orbánék a barbárok, a NATO-val, 1998-on meg a tekkel a saját pozíciójukat. Az összes, a fegyveres hadsereg mind a terroristákat szolgálja, a barbárokat. Ezek az oszmánok, ezek jumurdzsák férgei, patkányai. És elpusztították a világot. Melyik majom nem érti ezt még? Szerintem a homo sapiens igen. Aki majomból van, az nem. Hát Orbán szolgálja az egész fegyveres hadsereg jumurdzsákkal az élen. Az oszmánokkal. Azok a barbárok. A népírtást Orbánék csinálták. Az egész népírtást. Itt 2000-re itt meg lett jósolva, 2000-re vége mindenki. Kizavarta ki az oroszokat. Jomordzsák. Na, itt végetek van. Itt totálisan vége lett mindennek. Mert 2000 nem most volt, 23 éve. Tök hülyék vagytok.